föllazul, hüvelykúj lehelyez, megint egy lyukkel följebb. És így végig haladok az egyik oldalt, majd átmegyünk a másik oldalra. Ugye elkezdjük a lyuklazítást, ha föllazult, hüvelykúj le, és csavaró mozdulat. Tehát ez egy ilyen meditációs dolog, hogy egyesével végig megyünk a másik oldalt is. Jó, tehát ez nem egy rövid osztáskezelés, akár másfél órát is normál igénybe lehet egy ilyen kezelés. Aztán a következő technika, harmadik, negyedik ujjal egy-egy szomszédos gyököt lefogunk, és oda-vissza mozgatjuk kezünket. Megint az árokban vagyunk, jó? Tehát itt a paravertebrális, és itt a tövis nyúlvány. Ha valaki nem tudja a harmadik, negyedik ujjal, akkor második, harmadik ujjal esetleg lehet kicsit csalni. Jó, tehát akkor esetleg lehet így is. És gyökönként addig hintáztatunk, amíg érezzük, hogy lazul a gyök, és akkor mindig tovább lépünk. Jó? És van a negyedik, a legyező. Ez olyan, mintha ki is jelölnénk szinte a szegmentet. Tehát én ezért is javaslom, hogy mondjuk ha vizsgáztok, akkor utoljára csináljátok, mert ha egy picit ügyesek vagytok, akkor azt mondod, hogy megcsinálok 4-szer, és ott van kijelölve a gyök, és akkor már el sem tudod téveszteni. Tehát ezek voltak a gyöklazító technikák, tehát ez volt az áthangoló vagy előkészítő vagy áthangoló masszázs rész. Jó, itt már azért látszik a kedves beteg hátán, vagy a vendégnek a hátán, hogy picit be van melegítve az izomzat, gyökök egy kicsit föl vannak lazítva, és aztán jön maga a szegment masszázs, az a második fázis. Kiválasztunk egy szegmentet, vagy ugye, ha nagyon pontosan akarjuk, hogy elkezdjük az legalsó szegmenten jobb oldalt, gyököt lazítunk, kisimítunk, visszasimítunk. Gyököt lazítok, kisimítok, visszafelé harmadik, negyedik ujjas dörzsölés. Gyököt lazítok, kisimítok, kétkezes kiemelt gyúrás, ugye mindig ugyanabban a szegmentbe megyek, ugyanazon a vonalon. Gyököt lazítok, kisimítok, vibráció, gyököt lazítok, kisimítok, és egy mély simítással visszajövök, gyököt lazítok, és csavaró mozdulattal a hüvelykúj letételével átlépek a következő szegmentbe, gyököt lazítok, kisimítok, visszasimítok, gyököt lazítok, kisimítok, harmadik, negyedik ujjas dörzsölés, gyököt lazítok, kisimítok, kétkezes kiemelt gyúrás, gyököt lazítok, kisimítok, vibrálok, gyököt lazítok, kisimítok, mély simítás. És így haladok egyesével, csigolyánként, majd ha megvan az egyik oldal, átmegyek a másik oldalra, és a másik oldalt ugyanúgy megcsináljuk a dolgokat. Ez volt a második fázis, maga a szegmentmasszázs. Itt látjátok, hogy egyesével ugye piros csík, piros vonal jelzi, hogy elvégeztük a szegmentnek a masszázsát, és utána, hogyha ezzel meg vagyunk, ugye ha gyomor és bélbetegség esetén alkalmazott szegmentmasszázsról van szó, akkor megkérjük a vendégünket, feküdjön hasra, hanyat, és megcsinálunk egy hasmasszást neki. Ennyiből áll a gyomor és bélbetegség esetén alkalmazott szegment. Jó? Ez L2-től egész a cervikális egyig. Amit tudni kell még, majd fogjátok sokszor hallani, hogy a nyaki területen és a szakrum területén csak helyben járás van, csak a gyöklazító technikákat alkalmazzuk, ott ugye nem vezetjük ki a szegmentet. Tehát a második fázis, a szegmentmasszázs, az annyiból áll, hogy lazítjuk a gyököket. Jó? Tehát gyöklazító technikák vannak csak. Oké. Na most, ha megnézitek majd a tankönyveteket, akkor láttok majd hihetetlen regényeket, majd azt fogjátok látni, hogy a szegmentmasszázs az körülbelül a tananyagotoknak az 1/3.
Nem kell pánikba esni, mert mindjárt ugyanaz van leírva. Jó, amit most bemutattam, ezt lehet, hogy a TH9-től a cervikális 3-asig fogod csinálni, lehet, hogy tehát az S5-től az L3-ig fogod csinálni, vagy az L5-től a TH12-ig fogod csinálni, jó, de ugyanaz, szinte mindegyik. Na most annyit kell tudni, hogy a szegmentek ugye nem csak a háton húzódnak, hanem ugye körbe. Tehát, hogyha esetleg ülőhelyzetben végzitek a szegmentmasszást, akkor egészen indulhatunk a szegcsonttól, és úgy megyünk hátra. Jó, tehát ugye életelés indítás is mondható van, ugye itt a gerinc felé mutatva a munkamenete. Jó? Most még nem mondom, hogy van-e kérdésetek, mert ez most a bemutató jellegű foglalkozás volt. Jó, és akkor a következő alkalommal akkor élesben ezt vesszük, egyesével fogunk haladni, szegmenteket egyesével végigvesszük. Jó? Addigra akkor kerítek nektek lapokat, jegyzetet, és akkor kaptok egy kis segédanyagot is hozzá, bár a könyvben is van segédanyag bőven segítség. Ezeket értett szegment alatt, amit most csinált, hogy ez egy gyomor szegment. Igen, ez a gyomor és bélbetegség esetén alkalmazott szegment volt. Aztán lehet egy szívszegment, amikor a torakális 9-estől a torakális 1-esig, és